Jó estét kívánok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit ismét itt az Amerikai Fickóban, a Magyar-Amerikai Kapcsolatok sorozat 8. részét. A mai előadónk dr. Magyarics Tamás, az Ötös Tudományegyetem professzora. Előadásának címe pedig Jelenetek egy házasságból, ahogy az amerikai-magyar kapcsolatok a hidegháború után. Professzor úr, átadom a szót. Nagyon szépen köszönöm, és mindenkelőtt szeretném megköszönni a megtisztelő meghívást, és azt, hogy eljöttek, hogy ilyen komoly versenytársakat kint a gyönyörű időbe, és helyett inkább azt választják, hogy egy nem olyan tragikus történetet, mint amit Ingmar Bergman felvázolt annak idején, de nem mindig vidám kapcsolatrendszert szeretnék most a következő 45 percben szigorúan elmondani, és természetesen utána, hogyha vannak kérdések, szívesen válaszolok rájuk. Az egész kapcsolatrendszert 4 részre osztottam. Az első 1989 és 91, a második 91 és 99, a harmadik 99-2002, és a negyedik pedig 2002-2009, bár úgy tudom, hogy az utóbbi 2 korszakról lesz kedden is előadás, de azért belekontálkodok, hogyha szabad bizonyos mértékben ezen a területen is. 89-ben, és akkor rögtön megnézzük, hogy működik a technika, igen. Az elsődleges szempont az úgynevezett sima politikai átmenet volt, amit nem csak Magyarországon, hanem egész Közép- és Kelet-Európában az amerikai stratégia elgondolt, hogy emlékeznek az úgynevezett kijevi csirkebeszédre. A kijevi csirkebeszédet George Bush mondta el, az édesapa, tehát a 41. elnök, és arra intettek az ukránokat, hogy ne siessenek a függetlenséggel, illetve amikor Magyarországon járt 1989 júliusában találkozott az ellenzéki vezetőkkel is, és óvaintette őket, hogy túlságosan radikálisan lépjenek föl. Tehát tulajdonképpen az amerikaiak vissza akarták húzni azokat, akik előre akarnak futni, és ennek az egyetlen vagy legalábbis a legjelentősebb oka az volt, hogy az amerikaiak végül is, hogyha Közép- és Kelet-Európáról beszélünk, ami nem biztos, hogy teljes mértékben a politikai korrekt, amit elmondok, itt tulajdonképpen elsőbb Oroszországra gondolnak, illetve akkoriban a Szovjetunióra gondoltak. Az amerikai külpolitikai gondolkozásban van egy nagyon erős úgynevezett Oroszország először, Russia first gondolat, vagy pedig ideológia, ami mindig azt nézi, hogy az oroszok szempontjából, az orosz-amerikai kapcsolatok szempontjából mi történik, ha az amerikaiak ezt vagy azt lépik Közép- és Kelet-Európában. Ebben az időben, tehát 89-ben a legjelentősebb gondolat az volt, és a legnagyobb aggodalmat az okozta, hogy Mihail Gorbacsovnak a pozícióját ne ássák nagyon alá. Tehát, ahogy annak idején 89. decemberében George Bush fogalmazott azon az ominózus mártai találkozón, nem akarnak a falun ugrálni, illetve megrohamozni a határt. Tehát nem akartak nagyon triumfálni, nem akarták az oroszoknak az orrát beledörgölni még egyszer az úgymond vereségükbe, és ezért arra intette a közép- és kelet-európai reformerőket, hogy csak óvatosan, nem szabad az oroszokat nagyon ingerelni. Akkor volt egy olyan elképzelés is, az oroszoknak az úgynevezett legitim biztonsági érdekeit ismerjék el Közép- és Kelet-Európában. Az egyik külpolitikai iskola, még pontosabban Henry Kissinger, még arról is beszélt, hogy Jalta 2 lehetne adott esetben megcsinálni. A Jalta 2 a közép- és kelet-európaiak számára nagyon bajosan hangzik, méghozzá azért, mert az emberek többsége ugye Jaltára asszociál. Az igazság az, hogyha most már itt bizonyos fajta ikonoklasztik az ember, tehát ilyen képrombol az ember. Hozzá kell tennem azt is, hogy a jaltai mítosz az jaltai mítosz volt, és nem valóság. Tulajdonképpen nem Jaltában, hanem Teheránban történtek azok a dolgok, amelyek tulajdonképpen megpecsételték Közép- és Kelet-Európa sorsát, de hát végül is ez így ment be a köztudatba, és
Kissinger Jalta 2 egyszerűen azt jelentette, hogy megint lehetne valami fajta szféra elhatárolódás és elhatárolás Közép- és Kelet-Európában, és ugyancsak óványtette az elnököt, George Bush-t, hogy túlságosan merészen politizáljon ebben a kérdésben. Végül is a sima politikai átmenet azt is jelentette, hogy nyomást gyakoroltak például a magyar vezetőkre, hogy ne nagyon legyen úgynevezett felelősségre vonás, újabban megint csak elég sokat hallunk erről, és tulajdonképpen az egész átmenetet úgy próbálták biztosítani, hogy bátorították a kerekasztal tárgyalásokat, Lengyelországban és Magyarországon egyaránt. Szeretném felhívni itt a lengyel-magyar párhuzamokra a figyelmet. A George Bush ominózus a Magyarország útja előtt Lengyelországban járt, tehát ez a két ország volt az, amelyeket úgymond patronáltak, illetve a prioritást élvezték az amerikai külpolitikában. Illetve amit megpróbáltak csinálni, az a gazdasági támogatás volt. A gazdasági támogatásnál egy fél gondolat erejéig visszamennék az 80-as évekre. Magyarország a 80-as években kb. 20 milliárd dollárnyi kölcsönt kapott. A legmagasabb volt az egyfőre eső eladósodás az egész világon. Tehát nem csak Közép-Európában, az egész világon. 20 000 dollár fejenként. És ennek az összegnek nyilvánvalóan részben az volt a célja, hogy elkerüljenek egy újabb 56-ot. És az egészet, hogy még egy kicsit tágabb környezetbe helyezzem, 50-es évektől kezdődően a nyugat-európaiak, elsősorban a britek és a franciák egy dologtól rettegtek. Ez a dolog az volt, hogy a Szovjetunió össze fog omlani. Mert az volt kalkulációjuk, és erről olvastam dokumentumokat is, tehát úgymond nem csak a légből kapom ezeket az információkat. Az 50-es években féltek attól, hogy a magyar forradalom győz, mert a magyar forradalom győzelme azt jelentette volna, hogy a Szovjetunió visszavonul Közép-Európából, és itt akkor egy politikai vákuum keletkezik, amit a németek fognak betölteni. Pont ugye ez az eset történt, illetve ismétlődött meg 89-ben, amikor Margaret Thatcher és François Mitterrand ugyancsak az orosz vezetést kérlelte, hogy ne adják fel a közép-európai pozíciókat, mert akkor a németek fognak ebből profitálni. Tehát az amerikaiak, hogyha sokszor arról beszélünk, hogy az amerikaiak mennyit segítették az átmenetet, és mennyire fogták vissza, hogy mennyire nem. Mindennek ellenére, amit elmondtam, hogy óvaintettek nagyon-nagyon radikális változástól, még mindig előbbre jártak, mint a nyugat-európaiak ilyen szempontból. Tehát azt lehet mondani, hogy az amerikaiak azért az átmenetnél nagyobb szerepet játszottak, mint a nyugat-európai nagyállamok. A második pont itt a gazdasági támogatás, és ezt kiemeltem, hogy a gazdasági átmenet volt az, ami a kiemelt szerepet kapott. Bár az igazság az, hogy a magyarok kicsit többet reméltek. Annak idején, amikor George Bush ezt a 89-es július utat megtette, volt két látványos mozzanata ennek az útnak. Ez egyik ugye, amikor széttépte a papírjait, aztán ugye volt a történet, hogy az első kabátját odaadta egy ott ázó-fázó idősebb hölgynek, és ugye ennek a történetnek a vége az, hogy Barbara Bush szólt neki, hogy ebből még baj lesz, mert a titkosszolgálat keresni fogja a kabátot, és hiányozni fog a leltárból, és esetleg meg fogják fizettetni vele. A másik ilyen látványos mozzanat a Marx Károly Egyetemen történt, a jelenlegi Corvinuson, amikor Marx Károly szobrával szembe, különben az egyetlen egy Marx szobor, amely még mindig nyilvánosan látható, a Corvinus Egyetem aulájában látható. Fölállt és nagy grandezával kijelentette, hogy 25 millió dolláros segélyt ad Magyarországnak, és ez után többeknek kicsit leesett az álla, sokkal bőkezűbb támogatást vártak. Egyesek akár egy második Marshall segélyről álmodoztak.